Csíksomlyó pünkösdje. Ha valaki Csíksomlyón jár, akkor föltétlen menjen föl a Jézushágóra. A Jézushágónak a 14 keresztjét a székely családok állították, és akkor állították ezeket a kereszteket, ezt a 14 állomást, amikor nem képletesen, hanem valóságosan is 1000 sebből vérzett Székelyföld. Hiszen a szerencsétlen románok, azok igen nagy mészárlást végeztek ott. Az 5. stáció keresztnél érdemes egy csöppet többet időzni, mint a többi keresztnél. Ennek a képe az, amikor Jézus megrodjan a keresztvitelében, és a római katonák egy zsidót, aki a földről tér haza fáradtan, kényszerítenek arra, hogy vigye ennek a szerencsétlennek a keresztjét, ez Cirenei Simon. Nos, ez alatt a kép alatt a következő szöveg olvasható. Keresztviselő Krisztusom, taníts meg székely népemet, hogy nagy lélekkel hordozza keresztjét. Ez példátlan. Ez példátlan, és ez a krisztusi kereszténység. Ugyanis aki elfogadja nagypéntekét, mert nekünk nagypéntek volt Trianon, az megkapja föltámadását, annak lesz föltámadása. Mi elfogadtuk nagypéntekünket, nem csak a székelyek fogadták el, hanem a Kárpátalja magyarsága elfogadta nagypéntekét. Én emlékszem arra, hogy a két háború között, amikor születtek az úgynevezett irredenta énekek, hogy egyetlen irredenta énekbe nem volt semmiféle gyűlölködés. Ugyan énekeltük azt, hogy lesz, Pozsony magyar lesz, Kassa magyar lesz, Orod magyar lesz. Énekeltük azt, hogy Kárpát-Szent vércére visszaszáll, zúgva száll a magyar turummadár. Énekeltük cserkészként azt, hogy most kell az erős kar a férfium el, 1000 éves acélakarattal, zúg, mint a harci trombita, a lomnic és a hargita, érted kiállt, feléd süvölt a drága föld, az ősi föld. De azt nem, hogy pusztuljon az, aki életünkre tör. Ez a magyar. Ez a Hunor Magori magyartartás. Ha valaki betéved Erdélybe, valamelyik ortodox templomban, Isten bocsássa meg neki, ott nem egy alkalommal fekete mise van. A fekete mise pedig arra szolgál, hogy a pópa vezetésével az ott lévő román hívek, azok ráböjtölnek és ráimádkoznak a bozgorra. Bozgornak nevezik Erdély magyar lakosságát. A bozgor pedig azt jelenti, hogy hazátlan. Az őshonost nevezik hazátlannak. Mi elfogadtuk nagypéntekünket, ezért nekünk lesz föltámadásunk, és a föltámadásunkhoz az erőt mindenek előtt és mindenek fölött Csíksomlyó adja nekünk. A csíksomlyói búcsún millió körüli magyar van, minden évben egyre többen vagyunk, és minden évre egyre több magyar rádöbben arra, hogy milyen jó együtt lennünk, milyen jó együtt imádkoznunk, milyen jó együtt éreznünk, érzékelnünk azt, hogy szél támadt és kintotta a lelkünkbe épített, Isten által épített kerektemplomot, és eláraszt bennünket a Szentlélek, erőt ad, mindenek fölött való erőt ad, bank fölött, hadsereg fölött,
és római típusú intézmény fölött való erőt ad, de az ajtót nekünk kell kinyitani. És egyre több magyar van, aki ezt az ajtót ki is nyitja. Én a múlt héten Szaknyérba voltam. A 80-as években Szaknyérba építettem házat, vettem egy telket, egy ottani őrségi telket, ami egy kis magyar volt, jelentős telek, és annak ellenére, hogy járom a Kárpát-hazát, még 87. esztendőben is fáradhatatlanul, Isten adja hozzá az erőt, mert a jót akarom szaporítani szándékom szerint minden gyarlóságom ellenére. Szóval elhatároztuk annak idején a feleségemmel, hogyha nyugdíjba megyünk, akkor majd oda költözünk. Hát Jóska bácsi még a mai napig nem ment nyugdíjba. De használjuk azt a házat, használjuk azt a telket, mert minden évben ott megtermeljük magunknak a krumplit, és az a telek, az a föld, a drága anyaföldnek az a része, az nem látott még műtrágyát, és nem is fog látni, amíg az én birtokom. A krumpli bogarakat is úgy kézzel szedjük le a krumpliról, nem szaporodnak túl ezért. Igen, ott voltam a múlt héten Szaknyérbe, elültettük a krumplit, elduggattam a hagymát, szárazság volt, és amikor az utolsó hagymát dugtam le a földbe, akkor már kezdett csöpörögni az eső, aztán 2 napig csöndes eső volt, a Jóisten megöntözte ezt a földet. Rábólintott arra, hogy elültettem a krumplit, meg a hagymát, a csicsókát utána ültettem el. Meghívtak engem a szomszéd faluba, Kisrákosra, hogy tartsak ott előadást, a Őrség, Örökség címmel. Az előadásomon ott volt a polgármesterasszony, kiváló, voltak falusiak is, de főleg azok a családok voltak, akik nem régóta telepedtek oda, városból telepedtek oda. Azok a családok, akik fiatal létükre is vállalták a 3-4 gyereket, mondom a 3-4 gyereket, akik ott gazdálkodnak. Az őslakosság már nem gazdálkodik. A fiatalok vagy rabszolgaként valamelyik zalaegerszegi vagy körmendi gyárba dolgoznak, járnak dolgozni, vagy Ausztriába járnak dolgozni. Az öregek még tartanak 1-2 tyúkot, időnként 1-1 disznót is izlalnak, de már nem gazdálkodnak. Belesüppettek a reménytelenségbe. Öröm volt ezekkel a fiatalokkal találkoznom, mert ezek a fiatalok alapítványi iskolát is szerveznek, nem csak ott Kisrákoson, hanem Őri-Magyarósdon is, Viszákon is szervezik, Őri-Szentpéteren is szervezik az alapítványi iskolát, és alapítványi óvodát is hozzá mellé, ahol nem körbemetélés, szellemi körbemetélés folyik majd. Mikor befejeztem az előadásomat őrségről, utána még nagyon sokáig beszélgettünk, ott voltak ezek a családok. És egy nagy kosár ajándékot kaptam tőlük, és csupa olyan dolog volt, ami ők termelnek. Mert ők gazdálkodnak. Ők tartanak már tehenet, ők tartanak lovakat, ők tartanak disznókat. Az egyik az mangalicákat nevel, kiváló mangalica kolbászt kaptam tőlük. Kaptam sajtot, kaptam vajat, kaptam tejfölt, kaptam pálinkát, mindent, amit ők termelnek, befőttet is, meg lekvárokat is, meg gyümölcsöt is. És a következőt mondták, ezt már tavaly Káváson, ez egy Zala megyei kicsi falu, ahol ugyancsak egy tucatnyi városi család költözött le és gazdálkodik, ott is megkaptam ezt a nagy kosár ajándékot, és ott is megkaptam azt, amit nem régen, a múlt hét pénteken mondtak nekem, hogy Jóska bácsi, ne menjen vissza Budapestre, maradjon itt, Szaknyérba, mi eltartjuk magát. Csak azt kérjük, hogy tanítson bennünket, és tanítsa a gyerekeinket. Él nemzet a hazán. Él nemzet a hazán, és ezek a fiatal házaspárok, akik gazdálkodnak ott, nem romantikából teszik ezt, ezek a fiatal házaspárok ehhez az erőt valamelyik Csíksomlyói pünkösdjén kapták. Mert kiintotta
a lelkük házának ablakát, a kiáradó Szentlélek, a hatalmasan kiáradó Szentlélek, és ők pedig kinyitották a cselekvés kapuját. Él nemzet a hazám. Visnyeszéplakon már egy egész falu van, ugyancsak Jóska bácsinak a tanítványai. Visnyeszéplakon már van alapítványi iskolájuk, Visnyeszéplakon már építettek malmot, amit termelnek, ott őrlik meg. Visnyeszéplak már szinte teljesen önellátó. Ugyanez a csapat szerveződik Kecskemét környékén, és sorolhatnám már. Él nemzet a hazán. Mondom, él nemzet a hazán. A nemzet föltámadása elkezdődött. Ahhoz, hogy föltámadjon a nemzet, ahhoz nekünk kell Csíksomlyó, kell a Szentléleknek az a hatalmas kiáradása, ami az Isten által csodával kijelölt szent helyen, Csíksomlyon történhet. A következő mesét mondom erről a Csíksomlyóról. Valamikor még a 80-as évek végén Csíkszent királyon, ami közel van Csíksomlyóhoz, megismerkedtünk barátaimmal együtt egy öregemberrel. Az az öregember elmesélte a élete történetét. Az ember különösképpen, ha megöregszik, nagyon szereti azt, ha valaki meghallgatja az ő életének a történelmét, történetét, meghallgatja az ő küzdelmét. Jóska bácsi ugyan néplélek rajzos, de soha nem terepre megyek, adott közlőkhöz, hanem mindig emberek közé megyek. Mindig emberek közé megyek, és mindig beszélgetünk csupán. Nincsenek kérdéseim, ők kíváncsiak az én életemre, természetes dolog, én pedig kíváncsi vagyok az ő életükre, és nem kell külön foggatni őket, hogy beszéljenek arról, hogy milyen volt az életük, mert mesélt ez az öreg is az életére. Mesélte, hogy amikor fiatal volt, akkor nagyon beleszeretett egy kislányban. Ott a faluban. Annyira szerelmes voltam, hogy se nem láttam, se nem hallottam. Amikor legényjáró nap után másnap dolgoznom kellett, akkor az a dolog az semmit nem ért. Apám szólt is nekem nem egyszer, hogy gyerünk, nősülj meg, mert tönkreteszed a gazdaságot. Aztán elvettem azt a leányt feleségül. Nagyon szerettem. Nagyon szerettem, és állandóan tele voltam tűzzel és lobogással. Ennek a tűznek, ennek a lobogásnak 9 gyerek lett az eredménye. És az én asszonyom ezt a 9 gyereket becsülettel fölneveltem, mert a gyerek nevelése mindenek előtt az asszonyé. De azt vettem észre, hogy már az ember élet közepe felé boldog van az életutamon, hogy ez a nagy lobogás már nincsen. És az ember nagy lobogás nélkül nem tud élni. Nagy lobogás nélkül az élete már üres. Parázs még ott volt bennem asszonyom iránt. De lobogás már sehol. Aztán elhatároztam, akkor határoztam el életemben először, hogy beállok én is a zarándokok közé, akik pünkösd szombatján mennek Csíksomlyóra. Aztán, mikor odaértünk gyalog Csíksomlyóra, énekelve, imádkozva, akkor beköszöntünk a templomba Baba Máriának. Baba Mária úgy fogadott, mint az édesanyám. Baba Mária édesanyja. Baba Mária, az Isten szülő asszony, ami örökös boldogasszonyunk, mindannyiunknak az édesanyja, nem csak nekünk magyaroknak, hanem a világ minden népének az édesanyja. Nekünk magyaroknak királynő asszonyunk, mondom királynő asszonyunk, örökös trónjáról letaszíthatatlan királynő asszonyunk. Ki az a Baba Mária? Amikor Jóska bácsi közeledik Csíksomlyó felé, nem föltétlen pünköskor, hiszen elég sokat járok Erdélybe,
más alkalommal is. Ott vagyok még barátommal a Hargita tetőn, hiszen mindig más autójával járok, mert Jóska bácsinak nincs autója, már nem is lesz. Mobiltelefonja sincs, már nem is lesz. Számítógépe sincs, már nem is lesz. Nagyon elmaradott. Szóval mindig más autójával, amikor közeledek Csíksomlyó felé, akkor érzem, hogy vár engem, édesanyja. Vár. És olyankor eszembe jut, hogy annak idején, amikor iskolába jártam, és kollégiumból laktam, szabadság idején, amikor húsvéti szünet volt, vagy karácsonyi szünet volt, akkor vonatoztam haza Marcalibe az én édesanyámhoz. És amikor a vonat közeledett már Marcalihoz, már olyan 20-30 kilométerre volt csupán, akkor állandóan édesanyám járt az eszembe, és láttam lelki szemeimmel, hogy édesanyám már 2-3-szor kiment a kapu elé, és néz arra felé, ahonnan engem vár. Annak ellenére 2-3-szor kiment, hogy tudta, mikor érkezik be a vonat. Aztán visszaszaladt minden alkalommal, mert a tűzhelyen ott volt az étel, az az étel, amit a fiának főzött, amit a fia nagyon szeretett. Édesanyja. Baba Mária ugyanúgy várja az embert. Ugyanúgy. Vár, édesanyja. Édesanyja. Tudom, hogy az amerikai turista nem tudná lefényképezni, de ő is kijön a templom ajtó elé. Tudja, hogy valamelyik fia felé törekszik. Tudja. Pontosan tudja, az a szobor, nem az a szobor. Az, ami a szoborban Isten akaratából jelen van. Az ő édesanyjai szeretete, mert Isten anyaként szeret bennünket. Ezt én a pankaszi öreganyámtól, a paraszt öreganyámtól hallottam gyerekkoromban. Hogy Isten úgy szeret benneteket, mint édesanyjátok. És Isten édesanyja, a közén született Isten édesanyja valóban úgy szeret. Vár. Vár. És jó benyitani hozzá. Jó. Nem száll le onnan az oltár mögül, de mégis úgy érzem, hogy leszállt. Elébem jön. Nem nyújtja ki a szoborkarját, hiszen a kis Jézus fogja egyik karjába, de úgy érzem mégis, hogy kinyújtja a karját. És én is úgy közeledek feléje, megöleljük egymást. Hiszen az a szeretet hiányzott, amit csak tőle kaphatok meg, az Isten világra szülő asszonytól, a mindenki édesanyjától, ami királynő asszonyunktól. Megöleljük egymást. 2 évvel ezelőtt súlyos beteg lettem, 2-szer is a haláltorkából mentett meg barátaimnak, hallgatóimnak az imádsága. És mostanában azóta időnként felülvizsgálatra kell mennem. A legutóbbi felülvizsgálatnál 2 orvos is, mert több orvoshoz kell mennem felülvizsgálatra, azt mondta, hogy Jóska bácsi, árulj el, hogy mi a titka annak, hogy maga 87. esztendejében egész napon, kivétel a vasárnap, az egész Kárpát-hazába tudja tenni a dolgát. Egyszerű titok ez. Jóisten anyaként szeret engem is. Elfogadja az én gyarlóságomat, és amikor Csíksomlyó felé közeledek, akkor mindenki édesanyja, ami örökös királynő, erőt ad ahhoz, hogy tegyem a dolgomat.
beköszönt ez az öregember is oda, mint ahogy beköszönnek a zarándokok, bárhonnan is jönnek, Baba Máriához. Utána végigimádkozták a 14 stációt, és ahogy végigimádkozták a 14 stációt, végigélték, ez az öreg is végigélte Jézusnak a szenvedését. Az ő szenvedés története az nem emlék. Nekünk nem emlékünnep karácsony, nem emlékünnep húsvét, nekünk nem emlékünnep pünkösd, minden esztendőben újra meg újra megtörténik bennünk, velünk, általunk. És elmesélte azt, akkor hívta föl a figyelmemet erre az 5. stációkeresztre, hogy az 5. stációkereszt előtt tovább imádkoztak, mint a többinél. Hiszen ez azt jelenti, amiről szóltam, hogy mi magyarok elfogadtuk nagypéntekünket. Ez megerősít bennünket, ha ott egy csöppet tovább imádkozunk, mint a többinél, abban, hogy nekünk lesz föltámadásunk. Számít ránk a Jóisten. Aztán bement az öreg is a Salvator kápolnába, abba a Salvator kápolnába, amely a legenda szerint angyalok által építetett, amely Jézus, a közénszületett Isten színeváltozásának a kápolnája, annak a színeváltozásnak a kápolnája, amikor ő a mindenség királlyá avattatott, ott fönt a Táborhegyen, 3 apostol jelenlétében. A mi királynő asszonyunk után beköszöntek a mindenség királyának házába, a Salvator kápolnába. Beköszöntek. A királynő asszonyunknak a háza az lent van a völgybe. Ő a lent és a bent. A királyunknak a háza, mert örökös királyunk ő, az egész mindenség királya, de nekünk a Szent Korona kapcsán, amelyik égből szállott alá, túlmutatva önmagán őt, a közénszületett Istent, Jézust idézi meg, nekünk örökös királyunk. Be kell köszönni hozzá. A Salvator kápolnában 3-szor térden megkerült az oltárt, mint a többiek is. Meg kell, hogy térden kerülje az ember, mert nem lehet állva körbejárni. Valamikor az oltárt nem csak pünkösd alkalmán, és nem csak Siksomjon, és nem csak a Salvator kápolnában, az ember szertartások előtt, vagy szertartások után 3-szor körbe került. Aztán rossz döntés volt az egyház részéről, hogy ez pogány szokás, és ezért az oltárokat egyre közelebb teszik a falhoz. Ezt az oltárt is már csak térden lehet megkerülni. Térden megkerültem az oltárt. Aztán, amikor térden megkerültem, 3-szor megcsókoltam az oltár előtt lévő feltámadt Krisztus szobrát. Mert a feltámadt Krisztus szobra volt ott, már nincs ott. Nincs ott, mert az ottani kölyál eltüntette onnan. Ugyanis az ottani kölyál úgy gondolta, hogy fertőző az a szobor, mert sokan megcsókolták. De ott soha senki fertőzést nem kapott. Aztán miután megcsókoltam őt, a feltámadt Krisztust, utána én is oda tapogattam a falra, ahol ma is ott van a körkereszt, a legősibb jel. Amikor az ember belső késztetést érzett arra, hogy jelet hagyjon a környezetébe, akkor ez a jel, az első jel, az a kör és a kereszt volt. A körről már beszéltem. A fény, a teremtő is megtartó fény, a teremtés megtartó szeretet, a Szentlélek hatalmának
óhajtása és megtartása ez a kör, és benne a kereszt, az egyenlőszárú kereszt pedig az ige. Az ige. Ott, ahol keresztszemes simzést tesznek asszonyaink, azzal rendezik magukat az ünnepekre főleg, ott a keresztszemes simzésnek egyetlen egy öltés kettősét, amely egyenlőszárú kereszt, azt igének nevezik. Igének. Mi katolikusok a templomba, mielőtt a tisztelendő úr fölolvasná az igét, az evangéliumból, 3 keresztet rajzolunk magunkra. Egyenlőszárú keresztet. Az ige az óhajtott fény, az ige Isten teremtő akarata, az ő szent lelke, az ige az ő szeretete, az ige a világ alaprendje. Szer. Magyar vagy. Ez azt jelenti, hogy rend. Ha mellé teszed a fosztóképzőt, akkor szertelen leszel. Erre törekednek, hogy szertelen legyél, hogy rendetlen legyél, hogy szórt legyél. Szer. A világnak van egy szerkesztője, akinek szerszáma volt ahhoz, hogy ezt a szerkezetet létrehozza. És ez a szerkesztő, ez a szerszám és ez a szerkezet, ez nem más, mint a szeretet. Ebből származik, a szerből. És ennek a magas foka a szerelem, a révületes foka. Amikor Isten a tenyerére emelt téged. Ez a szerelem, a révület. Amikor ízelítőt kapsz az öröklétből. Oda nyúltam ehhez a csodához. Ezt a csodát már alig látni ott, mert igen, sok ezer ember a tenyerével, a bal tenyerével, a szíve tenyerével megérintette. Ez az ősi élet, amely minden gyerekkel újra születik, és ha nem idomítják a gyereket, akkor rendeltetés szerint használja a kisgyerek, óvodáskorú kisgyerek, mert amikor embert rajzol, akkor a körkeresztnek a közepére formálja az ember fejét, arra középre, amelyről népünk azt tartja, hogy Isten ott lép be a világunkba. Minden gyerek, a világ minden pontján. Minden gyerek a világ minden pontján minden tudását közvetlen Istentől kapja, ha hagyjuk. És azt a tudást, amit közvetlen Istentől kap, a szent révületbe, a játékba valósítja. Döbbenetes dolog az, hogy a gyerek tudja, aztán majd kimossák a fejéből, hogy Isten saját képére formált bennünket. Csak az embernek van arca. Egyik székely imádság 2 sora így szól, te pedig ember úgy teremtettél az ő szent képére. Te nálad vagyon az ő szájából kieresztett lelke. Te nálad. Gyerek ezt tudja. Amíg nem metélik körbe a nyiladozó értelmét. Addig tudja. Mert oda rajzolja az emberarcot, ahol Isten belép a világunkba. Oda rajzolja az emberarcot, ahol a közénszületett Isten arcát is látjuk, mert hiszen a glóriában, csak Jézus glóriában, ott van az egyenlőszárú kereszt. És ahol Isten belép a világunkba, ott látod az arcát. Ezt az arcot szeretné minden gyerek megismerni. Ettől lenne biztonsága. Ezt az arcot szeretné megismerni, hogy felnőve majd ne parazita legyen, hanem serkentő gazda, mint amilyen volt Szkítiába, Hunniába, Avariába.
És itt nálunk is nagyon sokáig. Magyariában. Aztán az éjszakát az kint a Salvator kápolna mellett töltöttük, égtek a gyertyák, énekeltük, imádkoztunk. Készültünk pünkösd hajnalára. Arra a csodálatos hajnalra. Az Isten által kijelölt szent helyen. Amikor már hangozódott az égalja, abba hagytuk az imát, az éneklést, akkor oda sorakoztunk a Salvator kápolna mögött, kelet felé lévő részén épült kicsike Szent János kápolna elé. És vártuk a fölkelő napot. Aztán, mikor meghasadt az ég, amikor Mária kapujában, a Vénusz csillag alatt fölragyogott az áldott, amelyben a Szentlélek repecskélt, akkor elgyöngültem. Úgy éreztem, hogy most mindjárt, minden erőm elhagy. Akkor én ott szerelmes lettem az Istenbe. És ettől a Csíkszentkirályi székely öregtől hallottam azt a bölcseletet, ami Istentől való, de az ő tapasztalásából származó, hogy az ember mikor fiatal, akkor a lobogás az a másik nem iránt van benne. De lobogás nélkül semmit nem ér az ember élete. És a lobogás akkor támad újra benne, amikor Csíksomlyó pünkösdjén találkozik a napban repecskélő Szentlélekkel. Akkor szerelmes lesz Istenbe. Az a szerelem, ami a másik nemihöz köt, az a szerelem, ahogy múlnak az évek, az egyre kisebbedik benne. De az a szerelem, ami Istenhez köt, az egyre nagyobbidik benne, ahogy telnek az évek. Egy parasztember mondta ezt, aki szerelmes lett Istenbe, aki ezt a bölcsességet magától, a Teremtőtől kapta, akkor, amikor Csíksomlyón láthatta, mert láthatta a fölkelő napban repecskélő szent lelket, a mindenség templomába, ahol mindig Isten akaratából szent mise van, mindig, minden alkalommal. Ahol a szent mise mindig időszerű, ahol a szent mise mindig időszerűen erősít meg téged abba, hogy Isten ugyan a földanyától kapott testedbe, az ő szájából kilehelt lelket, alaposan megpróbálja, de mindig, minden ünnep alkalmán, időszerűen, a mindenség templomában megkapott hozzá kellő erőt. Akkor is a keresztre veszi. Azért tudod azt kérni az 5. stáció kereszten, keresztviselő Krisztusom, taníts meg székely népemet, hogy nagy lélekkel hordozza kereszt. Csíksomlyó. Édesanyja. Az édesanyaság, az örök édesanyaság,
az a teremtett világban örökké jelenlévő. A teremtett világ minden létezője, minden idővillanásban óhajtja a teremtő alkotó és megtartó fényesség. Ez az édesanyaság a teremtő fényének óhajtása és megtartása nem csak az embernemnél, nem csak a nőkben van jelen, az édesanyákban van jelen főleg, hanem jelen van bennünk férfiakban is. Mi, magyarok, a hazát is, azt a hazát, amit Istentől örökbérbe kaptunk, azt a hazát, amit ősidők óta lakunk, mi magyarok, azt a hazát is édesanyának érezzük, és annak is nevezzük. Nekünk a Kárpát-haza az nem Vaterland, hanem anyaország. Anyaország. Anya. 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 Ha valaki Csíksomlyó után elzarándokol a Széphavassra, ahol újraépítettük a Széphavasi kápolnát, amely Orbán Balázs szerint a Magyarság Egyesülésének szent helye volt, hiszen pünkösd alkalmán a moldvai csangó magyarok, amíg Mária Terézia nem hozta a veszteglőzárat, amíg nem szigetelte el őket, ott találkoztak a székelyekkel. Ott együtt imádkoztak, énekeltek, és onnan mentek együtt azok, akik figyelmeztettek, hogy veszedelem jön, a csángatók, a riasztók, együtt mentek a székely harcosokkal Baba Máriához, együtt várták a fölkelő napba a Szentlélek repecsérését. Együtt lettek szerelmesek, és együtt mentek vissza. A Széphavassra pünkösd hétfőn ott köszöntek el egymástól. Ez a kápolna Isten akaratából fölépült ellenszélbe. Fölépült és betölti a szerepét. Ezelőtt 2 esztendővel Székelyföld segédpüspöke Tamás József úr szentette föl a kápolnát, sokan voltunk ott. Mindenhonnan magyarok, az ország különböző tájából, a Kárpát-haza az országunk, a hazánk, de voltak a külhomba élő magyarokból is, jó néhányan, Amerikából, Ausztráliából, ott voltak a székelyek, a csángó magyarok, Gyimesből, a csángó magyarok Moldvából, és megtörtént az első csoda. A 2 szomszéd falu népe ugyanis haragba élt egymással, Csíkszépvíz, illetve Gyimesfelsőlók népe. Csíkszépvíz népe azt tartotta, hogy ezek a mocskos csángók, a székely különben is lenézi a csángókat, nem csak a csángókat nézi le a székely, bennünket, az itt élő magyarokat is, hiszen nem egy székelytől hallja az ember, hogy a székely szarta a magyart. Ezek a mocskos csángók, mondták a szépvíziek, a polgármester úr is, a szépvízi polgármester úr is, mikor fölkerestük, és kértük arra, hogy békülnének ki már a gyimesfelsőloki székelyekkel, dübe jött, fölugrott a székéből, vörös volt, majdnem szétrobbant. Azokkal a mocskokkal! Soha! Ceausescu rendszerbe elbitorolták tőlünk a Széphavast. Aztán, amikor a gyimesfelsőlókiaknak elmondtuk,
amit hallottunk a szépvíziektől, nem csak a polgármestertől, akkor a gyímes felsőlókiek azt mondták, hogy mi nem pitoroltunk el semmit a székelyektől. A Ceausescu rendszerbe eladták azt a legelőt nekünk. De egy igazságot. Képtelen vagy rá, ember. Képtelen. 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 Ha fejreállsz, akkor se tudsz igazságot tenni. Igazságot csak az Isten tud tenni. Szent helyen, szent időben, a Szentlélek erejével. A két falu népe 2 évvel ezelőtt kibékült egymással. Él nemzet a hazán. Él. De ez kell a Szentlélek, a hited, ember, a hited. A hited. Nem abban, amit kitaláltál, nem a bankban, nem a hadseregben, nem az intézményben, hanem a Jóistenben. Főleg, ha magyarnak születtél. Akinek a hazája, anya. Anya. Ha ott fönt vagy a Széphavason, ha ott látod a keleti Kárpátok vonulatát, akkor hatalmasan tapasztalod, hogy ez az anya, ami hazánk, ami Kárpát hazánk, ami páratlan földrajzilag is. Anya, ölel téged, ölel. Sehol nem tud olyan zöld lenni a fű, mint ott. Sehol a világ, sehol. A zöldről meg tudnod kell, hogy a zöld az örök anyaságban munkálkodó fénynek a színe. A zöld. Zöld, amit alig vársz. Alig vársz a télben, amikor szürke minden. Amikor színtelen minden. Alig várod, hogy áldozatból újra támadjon az élet. Azt a zöld aranyat, ami az újra támad vetés. Az áldozatból újra támad vetés. A föltámadt lombokat. Az örök anyaság színét. Alig várod. Alig várod. Most olyan zöld sehol nincsen. És megremeg a lábad. Megkaptad lelked házának ablaka kinyitását Csíksomlyón. Följössz ide a Széphavassra, fölgyalogolsz, és akkor érzed, hogy azt, amit megkaptál ott, azt ez az anya megtartja. Mert ölel. És nem kéri tőled azt, hogy imád, csak azt, amit minden édesanyja kér az embertől, hogy tiszteld. És ezt az anyát, ezt a drága anyát széttépték. Hogy árva legyél. Hogy árva legyél. És ez az anya, ez a széttépett anya. Várja azt, hogy akiket Isten ide rendelt. Mi magyarok, akik fiai vagyunk. Mi magyarok. Szerezzük vissza. Az, hogy csonkba élünk, hogy anyánk megcsonkolt.
megcsonkolt. Az hat ránk. Hat ránk, hiszen nem véletlen. Itt ebben a csonkban van a legtöbb szívbeteg. Pap Lajos professzor szerint, aki kiváló szívsebész professzor. 5-szor annyi szívbeteg van nálunk, mint Ausztriában vagy Szlovéniában. 5-ször annyi. Ebben a csonkban anyánkat megcsonkolták. Bennünk él ez a haza, bennünk. Értünk van és bennünk létező, de megcsonkolták. Itt a legtöbb a rákos beteg. Nagyságrendettől, mint bárhol a világ bármelyik pontján. Itt a legtöbb az öngyilkos. Itt a legtöbb a lelkében kifakult. Hiszen csonk az anyánk. Csonk. Ebben a csonkanyában, amikor lemondtunk arról, ami a két háború között még nem történt meg. Lemondtunk arról, hogy lesz. Pozsony magyar lesz. Lesz. Kassa magyar lesz. Amikor az egyik miniszterelnökünk az első, a cégtábla váltásnál lemondott Kárpátaljáról, amit fölajánlottak. Amikor a kormány, aki éppen akkor szolgálta az aranyborjút, amikor szétesett Jugoszlávia. Nem kérte vissza, ami a miénk. Pedig kérhette volna. Mindez, ami hozzájárulásunkkal történt. Hányszor tagadjuk meg még édesanyját? Mindez nem marad büntetetlenül, hiszen nem olyan túl régen volt egy közvéleménykutatás, amelyből kiderült, hogy a most élő szülni alkalmas nők 38%-a egyetlen gyereket se akar. Csonkba élsz, csonk vagy. Csonk. Isten nélkül. Csonk. A két háború között, a trianoni békegyalázatkor 7,5 millió a csonk lakósága. De mivel visszaáll a Magyar Apostoli Királyság, az ősi rend, 38-ra még nincs első-második bécsi döntés. Még nem csatolnak vissza magyar lakta, színmagyar lakta területeket. És a lakosság 10 millió. Ebből 500 000 menekült. Kitoloncolt az elcsatolt részekről, vagy kétségbe esetten menekült. De a többi szaporulat. Most pedig fogysz.
Ez iszonyat. Iszonyat. A többi az ócska szödeg. Vécén, szorulás közben. Ne találd ki az őstörténetünket. Ne találd ki az ősítünket. Mert az is hozzátartozik. Szerves része. A szellemi körülmetélésnek. Mert ez megvan. Mert él nemzet a hazán. Odafordulj, ahol él. Mert él Isten. Örökké élni fog, az egyetlen, aki teremtett és megtart. Ebben a csonkban, ezelőtt néhány éve fölütötte fejét egy iszonyatos betegség. A nők meddősége. Betegségként. Gyógyíthatatlan betegség. Kiváló orvosaink, néhány kiváló orvosunk van. Azt állítják, ilyen a Csóka doktor úr is, hogy ez abból következik, hogy 56 óta 7 millió magyart öltünk meg. Mi joga? A foganás után a mélyben lélek van. A foganás pillanatában. Isten szájából kieresztett lélek. Ott élet van, lélek és élet, szétbonthatatlan egység, élet. Paplajos professzor úr utána nézett, hogy a pozsonyi csata óta annyi magyar férfi ember nem esett el harcba, mint amennyit 56 óta megöltünk. És itt nem lehet a másikra mutatni, a magyarság, mint nemzet, egy test. Bennem történt. Bennem. Velem, általam. Csóka professzor úr azt is mondja, hogy a másik oka az, hogy asszonyaink hölgyek akarnak lenni. A hölgy pedig a sátán szeretője, szép asszony. Annak nevezi népünk, szép asszony. A sátán szeretője. Hogy ezek a hölgyek egyre több fogamlásgátlót használnak, ami roncsol. Most már van olyan szer, amivel a havi tisztulatukat meg tudják gátolni, meg kényelmetlen. Az a neve, hogy tisztulat. Tisztulat. Csonkba élsz. Édesanyádat szétszopták. És hagyod, mert hitedet vették el. Hagyod, hogy mindez vele, és itt történjék. És ha áldozatot kell hozni, akkor mindenféle kifogást találsz. Ezért nem, meg azért nem, meg amazért nem. Meg a szomszéd is úgy csinál. Meg nem rajtam múlik, de rajtad. Rajtunk. Külön-külön mindannyiunkon is együttesen. Rajtunk. Rajtunk. Ne találj ki soha nem létező hitet. Ne találj ki, nem kell. Egyetlen egy hit van. Egyetlen egy.
És ez föllelhető. Mert él nemzete hozzá. És ne felejtsd el azt, hogy annak ellenére, hogy ebben szétszabott anyában iszonyú dolgok történnek a beleegyezésünkkel. Annak ellenére a Teremtő Isten szeret bennünket. Szeret. Ha hazamész és elolvasod a Jelenések könyvét, akkor a Jelenések könyvébe azt találod, hogy az utolsó alkalommal, a 7. trombita szó után, mert a világ vége egy folyamat, abban benne vagyunk, az elkezdődött már. Az nem egy látványos pillanat, az egy folyamat. Megjelenik a fehér lovas az égen. A fehér lovas, te Nimród utóda vagy. Isten neked a fehér ló erejét adta. Szájában ott van a kétélű kard. Ezt a kardot Attila kapja. Amikor Isten ostora, neki végig kell csapni a bűnös Európán, aki Jézus zászlaja alatt megalázott és ölt embereket. Attila kardja, Isten kardja. És a fehér lovas után további fehér lovasok. Szerepük az, hogy levágják a fenevadat. Ennek a nemzetnek Isten adta szerepe az, hogy a fenevad levágassék. Az én öreganyám, aki 9 gyereket szült ugyancsak. Mindig azt mondta nekünk gyerekeknek, hogy a Isten szeret, azt nagyon megpróbálja. Isten nem ingyen nyaralást ígér neked, magyar. Valahol Floridában. Nagyon megpróbál. Lehetséges ez, Jóska bácsi? Lehetséges. 1956-ban a pesti srácok a világ akkori legerősebb szárazföldi hadseregét megfélemlítették, ott voltak. A szovjetek féltek, nagyon féltek. 10 éves pesti srácok, még kicsit idősebbek, akik még nevelődtünk, hídben nevelődtünk. A szovjet vezetés is nagyon félt. Amikor szovjet páncélosok átálltak hozzánk, az egyiknek én dörömböltem a tetején társaimmal, ott az Asztóriánál. Én nem a világhálóról csalom le.
Féltek. Iszonyú görcs működött akkor a szovjet vezetésben. Iszonyú görcs. És ebben az iszonyú görcsben azt találták ki, hogy iszonyan meg kell félemlíteni ezt a nemzetet. Hiszen a megtorlás példátlan volt. A 48-49-es szabadságharc után a véreskezű hajnalú mindössze 120 embert öletett meg. Kádár közel 400-at ítélettel. És legalább annyit ítélet nélkül agyonvertek a börtönbe, tudom. Hiszen a nagy begyűjtésnél, a Markóban, egy ágyas cellába közel 20-an voltunk, 18-an. És nem egy nap volt, amikor többet nem tért vissza valaki közülünk. Mert agyonverték. És az internáló táborba ugyancsak ítélet nélkül agyonvertek embereket. Iszonyú volt a megtorlás, mert Mansfeld Péter, a 10 éves pesti srác, halálra ítéltetett. De a halálos ítéletet addig nem hajtották végre, még nem lett nagykorú. Iszonyat. Iszonyat. Én pusztán 3 évet kaptam. De ebből 1 évet még ítélet előtt magánszárkán kellett töltenem. Az orvosok szerint az ember legföljebb 2-3 hetet bír ki magánszárkán. A magánszárka javarésze olyan volt, hogy könyvet se kaptam, és sétálni sem mehettem ki. És nem volt ítélet még. Semmilyen kapcsolat a külvilággal. Nappal félhomály, főutca, már nem a Markó. Fönt az ablak magasan, előtte egy bádog, félhomály. Éjszaka 100-as égővel a szemedbe világítanak. Ilyen búra. Oda vezeti a világosságot a szemedhez. És csak úgy fekhetsz, hogy a karod az kívül van a takarón. Ha elfordulsz, akkor fölrúdosnak. Nappal 2 dolgot művelhetsz, vagy föl alá jársz, vagy szembeülsz az ajtóval, és nem könyökölhetsz le, mert abból bajod származik. Feküdni meg csak orvosi engedéllyel lehet. Itt történt. Miután édesanyám nem kapott hírt rólam, ezért az egyik barátomat, évfolyamtársamat kérte, hogy menne be a belügyminisztériumba, és érdeklődne, hogy mi történt vele. A belügyminisztériumban 2 heherésző tisztviselő, Molnár,
Az egyetemista geci. Hát tegnap akasztották, mondta az egyik a másiknak. Az én barátom nem tudott éjszaka aludni. Azon töprengkedett, hogy ő mondja el édesanyámnak, vagy megvárja, míg a belügyminisztérium értesíti. Úgy döntött, hogy ő. Másnap reggel fölkerelte édesanyámat, Náraiba lakott akkor, édesanyám, apám építette házba. Mikor meghallotta a hírt, édesanyám elájult. Az én barátom, évfolyamtársam fölmosta, ott ült a konyhakövén, és a következőt mondta, mosolyogva. Józsi él. Ez az édesanyja. Iszonyú volt a megtorlás. Elképesztő az a sokféle módszer, eszköz, amivel kínozták, megfélemtették az emberek. Ennek ellenére ez a szabadság az győzött. Hiszen 57-ben szétesett az Internacionálé. A szovjetek 5. hadoszlopa. Először a francia és az olasz kommunista párt válik le. Mind a két kommunista párt akkor olyan erős volt, hogy a következő választást megnyerik, előkészítik a szovjet megszállást, megérdemelték volna. Aztán a többi is. Kína még üvölt, Kádár, kevés a vér, még 10 000 embert öljetek meg. Szórjatok bele a gödörbe, koporsó nélkül, összedrótozott kézzel, arccal lefelé. Meresztették. Aztán Kína is levált. Elég volt a pesti srácok hite. A minőségnek nincs statisztikai érvénye, csak a mennyiségnek. Veled elhitetik naponta, hogy csak az érvényes, ami 50% plusz 1 fő. Ócska hazugság. Ócska mocskos hazugság. Mi volt a fegyverük? Néhány II. Világháborús puska. Néhány géppisztoly. A Korvin közben volt egy gépágyú. 3 láda lőszerrel mindössze. Meg volt a benzines palack. Meg a hitük. Meg az, amit István mondott, akit László szenté volt. Ha Isten velünk, ki ellenünk? Nem véletlen azzal kezdtem, hogy ez a 12 apostol hogyan indul el. Hogy mi az erő. Amikor először pünkösd alkalmán a zarándokvonal megérkezik Gyimesbükre, a Rákóczi vár tövébe. Ott vagyunk nagyon sokan, a világ minden tájából.
ott, akik Gyimesből gyalogoltunk, Csíksomlyóra is oda-vissza, vasárnap. És várjuk a vonatot. Amikor hallottuk a szuszogását a vonatnak, akkor úgy szerettünk volna örömünkben nagyot kiáltani, de ha nagy öröme van az embernek, akkor nem tud nagyot kiáltani. Csak mondtuk azt, hogy magyarok, magyarok, magyarok. Aztán, amikor beérkezett a vonat, akkor énekeltük a himnuszt. És sírtunk. Pap Lajos professzorról nem sírt, de zokogott. Neki dőlt az állomás falának. És mentünk föl a kápolnához, egyik őrkápolnához, amit félig akkorra rendbe hozták már a budakeszi honfitársaink, ők hozták rendbe az őrállomást is, az utolsó őrállomást, a Kárpát az az utolsó őrállomását, vasúti őrállomását. És amikor mentünk fölfele a dombon, a hegyoldalon, a temető és a kápolna között ott állt egy fehér ló. Nem legelt, állt. A Duna Televízió jó voltából tudhatjuk azt, hogy 1 órán keresztül ott állt. Egy fehér ló. Odafigyelsz ezekre a jelekre, vagy csak óra, amit így kapsz. Mert Isten naponta küldi neked. Amikor megtisztulsz a Szentlélek erejével, amikor érzed, hogy nemzet vagy, amikor valami fontos dolog történik, akkor küldi a jelet. Fehér ló. Készülj nemzet. Készülj. Te kell legyél a fehér lovas, a kéttélű karddal, mivel Csaba királyfi ment el annak idején. Ő örökölte Attilától. Ígérve, hogyha baj lesz, akkor azon a fönti fényes ösvényen jön megsegíteni. Aztán tavaly, május 1-én Natália nővér mondta el nekünk Jézus üzenetét, hogy május 1-e legyen az ő győzelmes királynőjének a napja. Jogos. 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 Egész május az istenszülő asszony az örökanyaság napja. Egész május. Ennek a kapuja május 1-e. Májusban májusi litániák voltak. Azért, hogy égnek és földnek násza. Ez a megtermékenyedős időszaka. Amikor még a legszűzebb létező, a méhecske is nászremegésbe van. Amikor az ember vére is, még vénkorában is pestül. Hogy ez a nász mérsékelt legyen, mértékes. Ne okozzon tébolyt. Nem véletlen, hogy a téboly ellen egyik védőszent ebben a hónapban van. Azért litánia volt. Minden este 6 órakor. Rózsafüzér. És Lorentói litánia.
és azok, akik ott voltak a templomban, révültek. A szeretet volt jelen. A révület, a szeretet maga, sokkal szerelem. És a falak is átmelegedtek tőle. És a szeretetnek nincs határa, az kiárad a falakon kívül is. És kiárad. Ennek a hónapnak, az anya hónapjának, az örökanyaság, az Isten szülőanya hónapjának a küszöbben, május 1-je. Jézus rendelkezett úgy, hogy az ő édesanyjának, a világ győzelmes királynőnek a napja legyen. És tavaly odaérkeztek, oda a Szent Anna rétre, ahova Jézus kápolnát kért tőlünk, az ő édesanyjának házát, engesztelő kápolnát, hogy innen induljon el a sátán letaszítására az engesztelő imádság. Tavaly Jóska bácsi körbe szólt, mások is. És alig voltunk ezren. A lovazarándokok körbe lovagolták a Kárpát-haszát. Akkor érkeztek oda. Semezfarkaség. 2 ilyen kémlelő is volt ott, és kérdeztek engem. Kérdeztek engem a nap tartalmáról, mielőtt még a szertartás megkezdődött volna, ott már néhány száz ember ott volt. A lovak nem messze tőlem legeléztek, de úgy 100 méterre legalább. És amikor a fehér lóról szóltam, akkor a 4 ló közül az egyik, aki fehér ló volt, oda jött mellé. 2-szer is. Aki kérdezett engem, aki kezelte a kamerát, az fölüvöltött. Hogyha nincs itt több száz ember, akkor rám fogják, hogy Jóska bácsi mellé én montíroztam a fehér lovat. Hány jel kell még ember? Melyik jelre figyelsz? Arra, amit valamelyik szédül politikus azért mond neked, hogy rászavaz, ő legyen a hatalom bitorlója. Mert bitorlók, nem birtokosok. Melyik jelre figyelsz? Melyik hazug ígéretre? Egyetlen lény van, aki ígéretét soha nem szegte meg, az, aki teremtették. Mikor 4 évvel ezelőtt mentem Gyimesbe, Gyimes felső lokon van szállásom Nagy Péternél, ottani csángó paraszt. Akkor azzal fogadott, miután köszöntöttük egymást, hogy Jóska, melyik az Istenlóba? Ott van Horthy Miklós fehér lova. Azzal mentem föl a Széphavasi kápolnál. Ő még tudja, hogy mi a fehér ló. Pedig ő nem élt akkor, mikor Horthy Miklós fehér lovon oda bevonult. Azt egy másik öreg csangótól hallottuk, Szent László király nyomába járva. Fehér lovon gyűjt. Horthy Miklósról van szó. Nem volt nála lövő fegyver. Nem volt mögötte hadsereg. 2 segédtiszt lovagút mellette. Azoknál se volt lövő fegyver. Aztán öreg megkérdezte tőlünk, tudják-e magik, mi a fehér ló? Tudják-e magik?
ahhoz, hogy a fehér ló csodája megtörténjék Isten akaratából az utolsó ítéletnél. Ugye a fehér ló erejével, Isten akaratából a fenevad levágassék, ahhoz kell a Szentlélek ereje. A te csöndet, a te hited, a te cselekvésed, miután pünköskor a Jóisten kinyitja a Szent Lelkével a te kápolnád ablakát, a lelked kápolnájának ablakát. Végezetül, mint ahogy a tisztelendő úr is a prédikálást befejezte, akkor hirdetni szokott, hirdeték. Ebben az esztendőben is várjuk az arándokokat a szép havasra. A szép havasra is, pünkös hétfőjén. 3 helyről lehet gyalogolni. Az egyik hely Csíkszékvíz, onnan a székelyek zászló és kereszt alatt jönnek. 10 órakor van a gyülekezés a templom előtt. A másik hely a fügéstető, csügéstető, az fönt van, mielőtt leereszkedné Gyimes felsőlokra. A harmadik hely, innen jönnek a csángók, a módvai csángók, a gyimesi csángók, ez pedig egy Ciherek-patak hídja. 10 órakor a gyülekező. A Ciherek-patak hídjáról Jóska bácsi föltehetően megint fehér lóval vezeti a menetet. Tavaly, hála Isten, már igen sok csángó jött, és végig énekeltek és imádkoztak. Ebben az esztendőben már harangszó fogja várni, emberhúzta harangszó fogja várni az arándokokat, mert a harang elkészült. Tegnap előtt kaptuk a hírt, hogy a szépvíziek pedig elkezdtették a haranglábat. Ehhez a hirdetéshez még hozzátartozik az, hogy még mindig hozzá lehet járulni a harangköltségéhez, mert ugyan a harangöntőnk a munkájáért semmit nem kér, de a rész nagyon drága. Aki hozzá tud járulni a szép havas kápolnának, egyik lenyomatát kapja. Ez a kápolna. Itt a nap, jobb vállamon Jézus Krisztus. Itt a hold, bal vállamon Szűz Mária. Itt a Szentlélek, mert Szentlélek kápolna ez, fejem fölött Atyaisten. Régi magyar imádság. Ez a kápolna. Ez a kápolna van benned is. Ez van oda kiépítve. Ez 3000 forint, és a 3000 forint az a harangrezsére adatik. Többet is lehet adakozni. Hoztam néhányat ebből a cseréből, amit egy 16. kerületbeli asszonyság fölajánlott a kápolna harangjának javára. Aztán még azt is ott mondom, hogy a bíboros úr, Erdő Péter már beleegyezett abban, hogy kápolna épüljön ott fönt, itt a Szent Anna réten. Ez a legújabb értesülés. Ha ott lettek volna elsőjén, akkor ott meghallották volna a Szent Misén. Beleegyezett a kápolna építésébe. 18-án egy küldöttség megy Pokornyhez a polgármester úrhoz, de hát a Fidesz kormány is és Pokorny is beleegyezett már régebben, hogy ott kápolna épüljön. És gyönyörű volt most ott létünk, most május 1-én, 10 órától egész estig. Szent Mise, imádkozás, éneklés, előadások is voltak.
Ott voltak tiroli zarándokok is, tiroli zarándokok, ott voltak a délvidéki magyarok Kupuszinából, hoztak egy követ alapnak Medjugorjéból. A kápolna építése föltehetően igen hamar el fog kezdődni. Akik építették a kápolnát ott fönt, a Székfogason, azok itt is szívesen építik a kápolnát. És ha olyan közlést hallanak, hogy ott valami történik a Szent Anna réten, akkor jöjjenek. Jöjjenek. Akkor úgy szabaduljanak meg a kifogásoktól, mert azt talál az ember rengeteget. Ferdel pálya, köd van, a bíró sípja reketten szólt, nem hallottam meg. Ez általános emberi tulajdonság, meg kell hallani. Meg kell hallani. Nem kell az egész nemzetnek ott lenni, de sokunknak ott kell lenni ahhoz, hogy ez a kápolna fölépüljen, és akkor a fehér lovas, ami bennünk, általunk létezik, a kétélű karddal levágja a fenevadat. Le fogja vágni. Köszönöm, hogy meghallgattak, és amivel a magyar népmese befejeződik, azzal fejezem be én is, hogy aki nem hiszi, járjon utána, érdemes.